Szép jó hajnalt mindenkinek, Torin vagyok, ez pedig a Seeds of Resilience folytatása. Lássuk, hogy állunk. Minőségi kaja, jó, stb. Ja, hogy a jó szálláson ő jobban érzi magát, hát meglepő, ha nem. No. Itt próbáltunk itt összerakni, azt mondom, a fűrészmalmot. Oké, tehát ezt az egészet ott ki kell írtani. Oké. No. Oké, ide elvileg lerakható, de az legközelebb lesz, nem most. Mert ja, mindjárt jön a vihar, és jó lenne nem félkész épülettel várni a vihart, mert az nem egészséges. Remek! Hát ez olyan, ez egyszerű 40 órát bele kell görcsölni. Úgyhogy akkor most 1 vagy 2 nap belemegy. Minden egyéb nélkül. Mint opció. No. És akkor innentől tudunk készíteni weaving workshopot. Shale megvan. És azt mondom, az kell a hajóhoz, ugye? Hajóhoz. Tölgypalánk. Fenyődeszka, kötél. És szövet. Köszönjük. Jó. És ahhoz kell a weaving, fenyődeszka, meg tölgydeszka. Oké, ez úgy érzem, ez gyorsan megvolt ez a deszka. Oké. Ragadjunk baltát és keressünk fenyőt. Nem kell sok, de egy pár azért jól jönne. És akkor hirtelen meg vagyunk.
Nem ezt akartuk, de hát most már ez van. Jó. És mi kell a hajóhoz? 14 fenyőgerenda. Ahhoz kell fenyő. Több, mint amennyi van most. Sokkal több. Oké. Fenyőpalánk, vagy tölgypalánk, tölgydeszka. De ahhoz csak egy-két kivágott tölgy kell. Mert azt 6-osával gyártjuk. Mennyi kell a hajóhoz? 30, akkor az meg is van. Hajóhoz kell rengeteg olyan. Így ezt meg kéne építeni. Kicsit nekiálltunk korábban. Mint kéne, mint kellett volna. Jó. Akkor mielőtt éhen halunk, mert még az a probléma fennáll, azelőtt akkor egy ültetést megejtünk. Oké. Hát ez igazából most fölösleges, a cukkini úgy érzem elég. Jó. Fejezzük be ezt az épületet. Fiberünk még csak-csak lesz. Akkor flaxot kell minden mennyiségben ültetni viszont. Amennyit csak lehet. Jó. Oké. És akkor kezdjük vele a feldolgozást. Kötélme. Halászat alapokat igényel. Kemény. És nincs nagyon halászata. Oké, hát tanuljon meg halászni akkor, mert akkor abból lesz a kötél. Kötélverés.
Jó, szerencsére te mindenhez értesz. Hát, kemény lesz a vége. Az ügyben. Határozottan kemény lesz a vége az ügyben. Na mindegy. Oké. Egy... Hát harmada megvan. No. Hát meglátjuk. A kötél meg az egyéb cumónak a készítése az macera. Az nem kis macera. Oké. Csak meg kéne tanálni a sok-sok fenyőt. Hát ez úgy húzós lesz. Maradjunk annyiba. Fenyő, ültetés és termesztés. 6 kör múlva lő meg az első korai fenyőnk, addig mondjuk tudunk flaxot gyűjteni. De jó lenne, ha mondjuk nem azt gyűjteni, aki tud hasznosabb tevékenységet is végezni. No, kell még némi szövet, kötél. Hát az az egy, az teljesen haszontalan, az az egy akció. Az akárha nem is lenne. Az akárha nem is lenne. Jó, hát ezt meg kell várni, amíg a fenyők megnőnek. Azzal sokat nem tudok tenni.
Mert most még nem ad semmilyen nagyobb fenyőelemet. Oké, azt hiszem itt kéne még egy baltát készíteni. És akkor egy fokkal emészhetőbb helyzetben vagyunk. Ennyi 4 órája van, az úgy nagyjából semmire nem elég. Az úgy nagyjából semmire nem elég. No, hát haladgatunk. Nem haladunk, haladgatunk. De innen folytatjuk legközelebb, nem állunk rosszul. Meg kell várni, amíg megnő a tölgy, vagy a tölgyfenyő. És akkor lesz majd gerendának való. Fele megvan. Addig megcsináljuk a kötelet meg az egyebeket. Innen folytatjuk. Már annyi.